Hát először is köszönöm ezt a megtisztelő bizalmat, hogy ennyien eljöttetek vasárnap délután 30-valahány fokba, ahelyett, hogy a strandon lennénk. Én is ott lennék szívesen, hidd el. 4. napja vagyok fönn Pesten. Megállás nélkül Jani barátommal, meg Mérivel szolgálunk. De ez nem akadályoz meg abba, hogy elmondjam azt az üzenetet, amit szeretnék átadni. Mielőtt ebbe belevágok, a mai nap többszörösen különleges. Az egyik, hogy meguntuk, hogy különböző gyülekezetekből ide küldenek embereket azért, hogy jegyzeteljenek és jelentést írjanak arról, hogy mi zajlik itt. Ezért úgy döntöttünk, hogy mostantól, amikor itt fönt szolgálok, elérhető lesz a YouTube csatornán, amit mondunk, de csak azután, miután a fölvétel az Urától visszajött, oké? Nem tudjátok, mi az Ura? Hát cenzúra. Hát megvágjuk, megfinomítjuk, tehát csak azt fogjuk kirakni, ami fogyasztható. Igaz? Na, mielőtt belekezdek a témába, kaptam egy kérdést, hogy válaszoljam meg. Nem tudom, érdekel benneteket? Azt a kérdést kaptam, hogy boszorkány lehet-e keresztény gyülekezetben? Ez nem tartozik a témához, ezt most kérdezték tőlem. És hogy válaszoljam meg. Szerintetek válaszoljam meg? Sejtettem, ezt mondjátok, de nem. Mert erről egy napot beszélek. Ugye, aki volt alapképzésen, azt tudja. Egy napot beszélek arról, hogy milyen szellemek, hogyan jönnek be a keresztény gyülekezetekbe, mit csinálnak, és hogyan lehet felismerni. De azért röviden válaszolok. Igen, ez a válasz. Lehet boszorkány bent keresztény gyülekezetben. Hűha. Akkor elmondom, hogy mi az a kétféle, ahogy bemehet. Az egyik, ahogy ti bejöttetek az ajtón, bejön, képzeld el így, tip. Ugyanúgy dicséri az Urat, mint te. Szól nyelveken. Ja, csak ha odafigyelsz, akkor meghallod, hogy az nem a Szent Szellem nyelve, hanem démonikus nyelv. És nem azért jön, hogy áldást hozzon, hanem hogy feltérképezzen és akadályozza a szolgálatokat. Ez nem tart sokáig, általában 2-3 hónap alatt azért minden gyülekezetbe észre lehet venni, hogy hát ők nem azért jönnek ide, hogy Jézust keressék. A másik, ami veszélyesebb, az, amikor nem boszorkány jön be a gyülekezetbe, hanem a boszorkányság szelleme jön be. Tegnap este beszéltünk, vagy tegnap előtt? Valamelyik este beszéltünk 3-an. Elmondtam, hogy jön be. Azt mondja, Méri, ez nagyon jó, de ezt el nem mondd. úgyhogy megfogadtam a tanácsát, nem mondom el, de hát persze kibeszélek, hát te is kibeszélsz engem. Tehát így szeretjük egymást. Na a lényeg az, hogy ami rendszeresen megtalálható a keresztény gyülekezetben, az a vikka boszorkányság. Nem a sima mezei, hanem a vikka. Ez rendszeresen bejön, és van neki egy belépési pontja, amit nem fogok elmondani. Ami viszont lényeges, most itt nem mondom el, mert nem ezért vagyunk itt. Mást hirdettem, másról akarok beszélni. Igen, belépnek. És ez önmagában nem lenne baj, ha mindenki észrevenné, csak hogy mivel itt szellemi erőről beszélünk, amíg egy echte boszorkányt fölismersz 1-2 hónap alatt, hogy mit csinál a gyülibe, ezt nem veszed észre. Mert ez a szellem emberekre tapad, és elkezdi változtatni az embereket. És nincs kiírva ide, hogy mivel van megterhelődve. 1-2 apróságról lehet szépen észrevenni, mégpedig
azzal, hogy vannak keresztény testvérek, akik nagyon jól, jó figyelj, mit mondok, nagyon jól alkalmazzák a pszichológiát, a mentálhigiéniát, a terapatikus munkát, nagyon jó kócsok, és tényleg jól csinálják, úgy, ahogy kell, ahogy a nagykönyvben meg van írva. A baj akkor kezdődik, amikor ezekbe belopakodik egy másik szellemiség, főleg a keletről, és megjelenik egy érdekes történet a keresztény szolgálatokban, megjelenik a keresztény lélekutazás, megjelenik a keresztény családállítás. Van, aki a keresztény családállítást nagyon ügyesen ötvözi a nemzetiségi örökségekkel, az még szebb. Akkor van olyan, hogy keresztény jóga, keresztény akupunktúra, már találkoztam keresztény transzcendentális meditációval is. Most már csak azt várom, mikor jelenik meg a keresztény jóslás, keresztény kártyavetés, mert már csak ez hiányzik, nem? Ez egy szellemi katyvasz. Ez egy szellemi katyvasz. És akkor mindig eszembe jut a régi filmnek a címe, hogy óvakodj a törpétől, és a rózsaszín ingű szolgálóktól. Ez jut eszembe. Tehát van egy ilyen jó nagy szellemi katyvasz. De ehhez viszont gyakorlott szem kell, és Szent Szellem kijelentése, hogy észrevedd, mert normál esetben nem veszed észre. Na, ez a válasz a kérdésre, amit kaptam. De nem ezért jöttünk ide, igaz? Igaz. Amiért jöttünk, az az, hogy nagyon sokan keresnek engem meg, hogy Jávor, üzd ki belőlem a démont. Mondom, mi van? Ó, nekem démonom van. Mondom, jó van, milyen démonod van? Megmondja, ilyen démon, olyan, amely, és honnan tudod? Hát ő megállapította. Ja, mondom, akkor jó van. Akkor keres valami ördögűzőt, aki foglalkozik veled, ha van démonod, mert én továbbra se vagyok ördögűző. Hát akkor mi vagy? Én? Mondom, Isten szolgálja, aki szabadító szolgálatot csinálok, ami nem azonos az ördögűzéssel. Hát ő ezt nem hiszi el. Hát mondom, akkor nézzük, hogy mit mond az ige, jó? Nézzük meg. Most nem az ördögűzéssel akarok foglalkozni, nem a démonokkal, hanem a valami mással. Mert ezt nem szeretik a keresztények, képzeld el, ezt a valami mást. Ismerik? Ismerik. Akkor miért nem szeretik? Mutatok nektek a Bibliából igéket. Jelenések 22, 11, 12. Azt mondja, aki hamis, ártson ezután is. A mocskos, mocskolódjék tovább, az igazságos legyen tovább is igazságos, és a szent szentelődjék meg. Azt mondja, lám sietve jövök, a bér velem, hogy kinek megfizessek aszerint, amilyen a cselekedete. Ez ezekről az időkről szól, amiben vagyunk. Tudjátok, mi az, amit nem szeretnek a keresztények? Hogy aki igazságos, legyen igazságos, a szent szentelődjék meg, tisztuljon tovább. Ezt nem szeretik. Tudjátok miért? Mert oda van írva, hogy nekem kell megszentelődni. Az utolsó időkben azt látjuk, mindenhonnan az jön, hogy a sötét mennyivel nyíltabban. A boszorkányság, mágia mennyire erőteljesebben, nyíltabban jelenik meg az országban. És mellette mi az, amit nem látok? Valószínűleg azért másik szemüveget kell csináltatnom. Nem látom azt, hogy az igazságos lenne, helyett azt látom, megjelenik a törvénykezés, megjelenik az ítélkezés, a másikat letaposom, lenyomom, mint a bélyeget, kívülről nyomom rá a szabályokat.
és nem látom, hogy meg kéne szentelődni. Hogy nekem az az életvitel, ami jó volt 2 éve, azt mondja Isten, hogy bizonyos dolgokra most már azt se tedd. Több időt töltsél velem. Sokkal több időt. A megszentelődéshez. Tudjátok, amikor beszélgetek emberekkel, azért szoktam, nem keveset, általában egy héten 25-30 emberrel beszélek, ilyen 70-80 perces foglalkozásokat. Mindenki azt hiszi, hogy te ezt csak könnyen csinálod. Aha, próbáld ki, és akkor megtudod milyen. És akkor, mikor beszélgetünk, rájövök arra, hogy azért nem tud megszentelődni, mert nem ismeri, hogy mi történt a Golgotai kereszten. Nem tudja, mi az, hogy evangélium. Nem tudja, mi az, hogy engesztelő áldozat. Nem tudja, hogy Jézus miért mondta azt a Golgotai kereszten, hogy elvégeztetett, más fordításban tökéletesen tökéletes. Nem tudja. Ha nem tudja, hogy fog ebbe hinni? Elmondom neked, sehogy. Igen, ám csak a megszentelődésnek van még egy másik, nagyon fontos akadálya. Ez pedig az idő. Az idő. Emlékszik valaki 77-ből az Omega Együttes Időrabló című LP-jére, régi bakelitjére? Én igen. De öreg vagyok. Hát tényleg régi. Na, végre 2 vagyunk, aki 3, jó, 4. Na, végre fölmertétek 5. Na, jó van, 5 ismerjük. A sátán elviszi az időt. Mivel? Telefon, ilyen kütyű, TikTok, Face, mit tudom, én nem tudom, én ezeket nem ismerem, de ők nagyon kenyikvágják az emberek. Ilyen sorozat a tévében, olyan Netflix, tudja nézni telefonon, szomszédba, hajón, bárhol van. Csak tudod, mit nem tud? Nincs ideje Bibliát olvasni. Nincs ideje arra, hogy gyönyörködjön az Úrban, amit a 37-es Zsoltár mond, hogy gyönyörködj az Úrban, megadom neked a szíved kívánságát. Erre nincs ideje. Miért? Mert mással tölti. És ha nem folytat időt, nem fordít időt, hogy közösségben legyen Istennel, akkor nincs meg az a szívébe, a lelkébe, az a Szentlélektől jövő erő, hogy arra érez késztetést, hogy ő most ne tévét nézzen, ne az interneten keressen ezt, azt, hanem foglalkozzon adott esetben egy tanítással, ami segítene neki másképp élni. De nem csinálja. Galata 5, 16, 24. Az van megírva, mondom pedig, lélek szerint járjatok, a testnek kívánságát véghez ne vigyétek. Mert a test a lélek ellen törekszik, a lélek pedig a test ellen, ezek pedig egymással ellenkeznek, hogy ne azt cselekedjétek, amiket akartok. Ha azonban a lélektől vezéreltettetek, azt mondja, nem vagytok a törvény alatt. A lélek gyümölcse, szeretet, öröm, békesség, béketűrés, szívesség, jóság, hűség, szelídség, mértékletesség. Ez itt jön ki mindenkinek, ezt minden keresztény tudja. Igaz? Igaz. Csak nem mutatja be az életébe. Tudja? De ha kívülről megnézed, nem látod. Azt mondja, az ilyenek ellen nincs törvény. Akik pedig Krisztuséi, most figyelj, a testet megfeszítették indulataival és kívánságaival együtt. Hoppá! Aki Krisztusé, a testet feszítette meg. Kiét? A másikét? A melletted ülőjét? A pásztorét?
Vagy a sajátodat? Ja, a sajátomat kéne. Nekem kéne azt mondani, hogy bocsi, most nem megyek át a szomszédot megverni, mert hangoskodik, icaka a kutyája, ugye? Meg vonyít. Én nem megyek át a szomszédban, nyugi. Oda jön az magától. Na, komolyra, tehát azt mondja, hogy a test és a lélek egymás ellen van. És ez nem csak fizikai testet jelent, hanem természetet, emberi jellemet, a sajátod, aki te vagy. És aki te vagy, az nem mindig Krisztusi. Tudom, hogy ti, akik itt ültök, kivételek vagytok. Ez nem kérdés, nem? Dani, hát ez nem kérdés. Hát. És akkor jön egy másik dolog, hogy Krisztushoz tartozni nem felekezeti kérdés. Hoppá. Hanem Jézus olyan emberekért jön vissza, akik bizonyos feltételeknek megfelelnek. Testüket megfeszítették, annak szenvedéseivel és kívánságaival együtt. Ellenáll. Más csinál, mint amit akar. Mondok egyszerű tanítást, kegyelem tanítást ismerő testvéreink, most a mi gyülekezetünkről beszélek, imádkoztak, és azt a kijelentést vették, hogy kicserélik az asszonyokat egymás közt egy hétre próbából, mert a kegyelem úgyis elfedezi. Ki is cserélték. És talán megbeszélték, hogy milyen jó az egyik ebben, másik abban, és jöttek hozzám, hogy hát ez milyen jó. Aztán elmagyaráztam, hogy hát ez egy kicsit nem egészen így van. Ezt nagyon félreértettétek, a kegyelmet. És az a hang, ami nektek ezt mondta, az biztos, hogy nem a Szentlélek hangja volt. És amikor a test cselekedeteit meg akarod nézni, azt mondja, a testnek cselekedetei pedig nyilvánvalók, melyek ezek? Házasságtörés, paráznaság, tisztátalanság, bujálkodás, bálványimádás, varázslás, ellenségeskedések, versengések, gyűlölködések, harag, patvarkodások, visszavonások, pártütések, irítségek, gyilkosságok, részegségek, dobzódások, és ezekhez hasonlók, melyekről előre mondom néktek, amiképpen már ezelőtt is mondottam, akik ilyeneket cselekeznek, Isten országának örökösei nem lesznek. És itt lehet letörölni, nincs benne a kannabisz, hurrá! Nincs benne a kokain, hurrá! Azt lehet! Viccelünk. Elképzelni nem tudjátok, milyen sztorikat hallok emberektől. Nem tudjátok elképzelni. Bár piszkálnak már elég sokan, hogy csináljak egy könyvet, ilyen sztorizós könyvet, amiből bólogatnak. Igen, 2 éve piszkál mindenki, hogy csináljátok. Majd lehet, hogy fogok egy ilyet összerakni, hát fog kerekedni a szemetek, az biztos. Ha ezeket így összevetitek, akkor azt látod, ha kicsit mélyebben elmész az igébe, hogy a testből, amit megfogsz, nem igazán származik jó. A régi jó emberi természeted is romlott. És hogyha veszed a fáradtságot, és úgy aki volt már bűnvalláson, ugye, meg foglalkozik, hogy segít a másoknak, akkor látja, hogy a test cselekedei, most démonokról nem beszélek, egy szót se előre szólok, hogy eddig hallottatok, hogy démonról beszéltem bármit? Nem, most a valami másról beszélek. A testből jön a szexuális tisztátalanság, okkultizmus, az, ami gyakran van, viszály, versengések, önző vágyak kielégítése. Ha viszont a test, akkor ez bennünk van. Nem kívül van, benned. Nem a melletted ülőbe, hanem benned.
És a keresztény életünknek a legtöbb küzdelme és nehézsége az a belső ellenségeddel van. Nem mással, a te saját testeddel. Az 1 Korintus 3:3-4-ben azt mondja, mert még testiek vagytok, mert amikor irigykedés, versengés, visszavonás van köztetek, vajon nem testiek vagytok-é? És nem ember szerint jártok-é? Mert amikor az egyik ezt mondja, én Páli vagyok, a másik pedig én Apollósé, nem testiek vagytok-é? Hányszor hallasz ilyet? Hogy én, majdnem mondtam egy nevet, ez a Gyüli. A másik, én az a Gyüli. Az én pásztorom szebb, az enyém magasabb, az enyém nehezebb, az enyém jó kövér, mert sokat segít másokon. Ha megvan írva, ugye mással jót tevő ember megkövéredik. Ugye én is sok jót teszek, csak mondom. Tehát én is ismerem az igét. Bár vissza kell fogni magam. Kevesebb jót kell csinálni, hogy bár ki is mondta, hogy csinál nekem bordás hazizmot a fényképen. Valamelyik tesó azt mondta, hogy lefotózlak, olyan bordást hazizot csinálok neked, hogy ihaj. Mondom, az nem lesz jó, nem ismernek meg. Az Gábor meg a gírnyóság, kettő együtt, az így sok. Na, tehát a testiesség, az benne van az emberekben. Akár elhiszi, akár nem. Csak legfeljebb nem ismeri fel. Másikba fölismeri, ne félj, csak magában nem ismeri fel. És akkor nézzük, mit mondott Pál, ezen szabad lesz elgondolkodni egy kicsit. Azt mondja, Róma 7, 15-20. Mert amit cselekszem, nem ismerem. Mert nem azt művelem, amit akarok, hanem amit gyűlölök, azt cselekszem. Ha pedig azt cselekszem, amit nem akarok, megegyezem a törvénnyel, hogy jó. Most azért már nem én cselekszem azt, hanem a bennem lakózó bűn. Mert tudom, hogy nem lakik én bennem, azaz a testemben jó, mert az akarás megvan bennem, de a jó véghez vitelét nem találom. Mert nem a jót cselekszem, amelyet akarok, hanem a gonosz cselekszem, amelyet nem akarok. Ha pedig én azt cselekszem, amit nem akarok, nem én művelem már azt, hanem a bennem lakozó bűn. Hoppá, ezt Pál írta. És gondolj bele, hogy te jártál már így, hogy azt mondtad, hogy én ezt nem csinálom. És mégis megcsinálom. Ezt tudjátok, hol lehet a legjobban látni? Főleg a jó kis vallásos gyülikbe. Hogy a másik testvér még cigizik. Hallottatok már ilyet? Aha. Benne van a cigaretta démona. Üzzed ki a püpafis démonát. Meg a nikotin szellemét. Mikor jönnek hozzám, hogy üzd ki belőlem. Hát, én ugyan nem. Én elég öreg vagyok, tényleg sokféle fajta démonnal találkoztam. Biztos van ilyen is, de a pipafüst démonával például még nem. Pedig állítólag van. A cigivel se. Cigi démonnal se, de jön, hogy üzzem ki. Sokkal inkább azt látom, hogy azt mondja, hogy nem akarok rágyújtani. Elmondhatom ezt piával is, kábszerrel is, házasságtöréssel, szappangyűjtéssel. Tehát nem viccelek. Van, aki szappangyűjt. Nem tud úgy eljönni egy bolt elől, hogy ne menjen be. Nem viccelek. Ha nincs neki 3000 szappan, a szekrényekbe egy se. Drogériát nyithatna. De ez mögött már más van, nem csak testkívánság, csak azért mondom, hogy... De mondhatná azt, hogy nem gyújtok rá. Bocsi, kinek kéne mondani? Neki. Miért nem mondja? Azért, mert neki kell megfeszíteni magát, és azt mondja, hogy nem gyújtok rá. Kinek lesz rossz? Neki! És ez fáj, és ez nem jó.
Mennyivel könnyebb azt mondani, hogy hát üzd ki belőlem a cigi démonát. Hogy neki ne kelljen tenni semmit. Hogy neki semmit. És akkor mit mond? Ó, már 15-en űzték belőlem. És még mindig bennem van. Akik meg sokszor imádkoztak érte, azokat megkérdezett, hogy miért volt eredménytelen szerinted a szolgálat? Mert hitetlen. Nem hisz abba, hogy kiűztük a démont. Biztos nem hallottál ilyet. Én rengeteget láttam. És képzeljétek el, az a ciki, hogy nincs is ott. Egy darab démon sincs. És űzik. És nem változik. Hanem csak ennyit kéne csinálni, hogy hoz egy döntést, és leteszi. De meg se próbálja. Mennyivel egyszerűbb azt mondani, hogy imádkozz értem. Azért mondom a cigivel, mert ez egy fokmérő, és akkor még befejezem a cigarettát. Nekem föláll a szőr a hátamon, amikor testvérek ítélik azt, aki cigizik. Biztos hallottál ilyet, hogy hagyj más rágyújtani. Akkor most mondok egy jó kis vallásos gondolkodásrombolást. Nálunk a gyülibe, képzeljétek el, van kijelölt dohányzó hely. Van hamutartó, nem is egy. Igaz, nem benne a házban, az udvaron, de van. Mert nekem teljesen mást jelent az, hogy valaki még cigizik. Nem azt jelenti, hogy a nikotin démona fogja, hanem azt, hogy itt bent, a szívében, a lelkében van egy mély sérülés, amit ha meggyógyít Jézus, akkor anélkül, hogy imádkoznál cigiért, észre se veszi, és elhagyja. Hoppá. És egy darab cigidémont nem űztünk. Ez csak így gondolkodás. És azok, akik így rámondják, hogy te még cigizel, ha megnézed az életét, akkor pontosan tudod, aki csinált már bűnvallás fölkészítést, hogy vannak olyan bűnök, amit csak keresztények tudnak elkövetni, igaz? Ismertek egy-két bűnvallás felkészítő anyagot, nem? Na, igen vagy nem? Igen. Akkor tudod, hogy van ilyen, hogy keresztények által elkövetett bűn. Világi nem tudja elkövetni, csak megtért keresztény. És ezek, akik így mondják a másikra, megnézed az életét, jé, ezt is csinálja, ezt is, magának miért nem mondja? Muma 858. Mert a test szerint valók a test dolgaira gondolnak, a szellem szerint valók pedig a szellem dolgaira. Mert a test gondolata halál, a lélek gondolata pedig élet és békesség. És most figyelj, a 7. ige. Mert a test gondolata, ez a húsvértest, ellenségeskedés Isten ellen, mint hogy az Isten törvényének nem engedelmeskedik, mert nem is teheti. Hoppá! A te tested, meg az enyém nem akar engedelmeskedni Isten törvényének. Nem akar. Magától nem is teheti. Küzd! Kinek kell legyilkolni? Nekem, dehogy a másiknak. Én így vagyok jó, nem? Egyébként meg nekem. Igen, nekem. És azt mondja, akik pedig testben vannak, nem lehetnek kedvesek Isten előtt. Csia fordítás ezt így mondja, a húshoz igazodók ugyanis a hús dolgain járatják az eszüket, de a szellemhez igazodók a szellem dolgain. A hús észjárása
ellenségeskedés Isten ellen, Isten törvényének ugyanis nem veti magát alá, mint hogy nem is képes rá. A húsban élők Istennek nem tetszhetnek. Csia így fordította le. Ugyanaz, hogy test és vér nem fog magától Istennek engedelmeskedni. Olvastál itt egy darab démont? Olvastál itt sötét sátáni erőt? Nem. Ez az a valami más, amivel minden kereszténynek magának kell megbirkóznia. De nem akarnak. Főleg a pünkösdi karizmatikusok. Azok aztán hű de nem. Azért tudom, én is ott szocializálódtam. Falevél démona. Na jó, nem mondom. Meg lábszag démona, meg ilyenek. Tudnék mesélni, de hál' Istennek nem ezért vagyunk itt. Jó volt ki röhögni. Látszik, hogy máshol jártatok, más helyeken, mint én. Azért hallottam egy-két érdekeset, mert... Szóval itt nekünk kell megfeszülni. Nekünk kell. Nekem kell ezzel szembefordulni. És van olyan, hogy alkoholista valaki, és látom, hogy törekszik, próbálja, kibírja 3 napig, 2 hétig, elesik, és ezt csinálja fél évig, akkor mondom, hogy gyere ide, tesó, beszélgessünk. És akkor megnézem, mert neki lehet, hogy van mögötte más, lehet, hogy átok, lehet, hogy rontás, amit ráküldtek, vagy keresztény varázslás, ezt most nem mondom, mert nem biztos, hogy el tudjátok hordozni. És akkor a legvégén nézzük meg, hogy van-e ott démon. Nem azzal kezdjük, hogy na gyere már ide, kiűzöm belőled a vörösbor démonát. Az kiderül, hogy nem is iszik vörösbort, mert pálinkát iszik meg sört. Azt nesze neked, üsd ki a vörösbor démonát. De azt a kijelentést vettem. Hát akkor üsd ki, ha nincs is ott. Tehát nagyon-nagyon észnél kell lenni. Nem azzal kell kezdeni és rohanni, hogy jaj, akkor szuper szellemi módon én most hűha. Egyszerűen te, kedves tesó, mit csináltál annak érdekében? És akkor sokszor hallom ezt, hogy hát nem tudom, nem vagyok képes rá, nekem ez úgy sem megy, apám is alkoholista volt, mind a 2 öreg apám az volt, én is az vagyok, hát nem tehetek róla, hát ha lesz fiam, az is az lesz. De megpróbáltad letenni? Hát azt nem. Hát az olyan rossz. Olyan kellemetlen. Mert a teste hozzá van szokva, és kívánja. És ilyenkor azt akarja, hogy üzd ki belőle a démont. És van egy dolog, egy olyan ige, amit nem szeretnek a keresztények hallgatni, és sok keresztény nem is ismeri. De ezt most elmondom nektek, mert ez nagyon kemény lesz. Ez nagyon kemény ez az ige. János első levele 5:10. Aki Isten fiában hisz, annak megvan önmagában a tanúságtétele. Aki nem hisz az Istennek, az már hazuggá tette őt, mert nem vetette hitét abba a tanúságtételbe, mert nem hitt abban a tanúságtételben, amellyel Isten tett tanúságot a fia felől. Hoppá, hoppá, hoppá. Amikor beszélgetsz, és kiderül, hogy
nem is ismeri a golgotai kereszt 9 cseréjét. Nem is ismeri. És azt mondja, hogy hát ő nem tudja letenni. Akkor azt mondja, hogy ezek szerint Jézus hazudott. Mert Jézus azt mondta, hogy elvégeztetett, tökéletesen tökéletes. Azt is mondta, hogy átok helyére áldást, szegénység helyére anyagi javakat, igaz? Betegség helyére egészséget, elutasítás helyére elfogadást, kárhoztatás helyére megigazultságot, szégyen helyére dicsőséget, szellemi halál helyére örök életet, az óember helyére krisztusi természetet. Ez van a Golgotai kereszt cseréjébe, az engesztelésbe. És azt mondja, hogy hát nekem ez nem megy. Jézus meg azt mondta, hogy megy. Akkor ki hazudik? Hát Jézus, nem? Hát nem látod, hogy keresztényként nem megy? Jézus mondta rosszul. Holott nem. Ugyanez van a betegséggel is. Mikor mondják, hogy ilyen beteg vagyok, olyan, amolyan. Jézus meg azt mondta, hogy az ő sebeibe meggyógyultál. 2 állítás. Valaki hazudik. Vagy Jézus, vagy az orvos. 2 együtt nem megy az igaz szerint. És neked kell dönteni, melyik. Most ebben nem megyek bele, mert ugye gyógyító napokon 3-4-5 órát beszélünk erről, mélyen kifejtjük. De olyan nincs, hogyha Jézus azt mondja valamiről, hogy ez működik az életedben, hogy az ne működne. Te blokkolod le. Te blokkolod le. Azt mondja 1 Péter 4:1-2, minthogy azért Krisztus testileg szenvedett, fegyverkezzetek fel ti is azzal a gondolattal, hogy aki testileg szenved, megszűnik a bűntől, hogy többé ne embereknek kívánságai, hanem Isten akarata szerint éljetek a testben a hátralévő időt. Én a King James fordítást is nagyon szeretem. Ezért, mivel Krisztus testben szenvedett értünk, fegyverkezzétek fel ti is magatokat ugyanezzel a gondolattal, mert aki testben szenvedett, az elállt a bűntől, hogy ne emberi sóvárgások közepette kelljen a testben hátralévő idejét leélnie, hanem Isten akaratáért. Itt megint azt olvasod, hogy démonűzés a megoldás. Nem. Abszolút nem. És nagyon sokszor, amikor jönnek szabadító szolgálatra, pedig egy páran jönnek hozzám, nem is kell démont űzni az emberből, és megváltozik az élete. Hanem a bibliai igazságot, azt, amit Jézus mondott, azt léptetjük életbe az ő életébe. Itt páran azért vagytok, akik voltak nálam. Hát azért nem mindenkiből isztünk démont. Igaz? Igaz. Volt változás az életetekbe? Volt. Kicsi? Hát kinek kicsi, kinek nagy? Hát tudod, hát kinek mi adatik? Hát kinek milyen hitel van? Hát tudod, ez olyan nálunk a tesó, azt mondja, jön hozzám, úgy megáldott Isten. Hát mondom, hogyan? Imádkoztunk Komódér. Ott voltunk a szomszéd faluban, nyitva volt a ház. Benéztünk, hát nem ott volt.
Hát pont olyan, amiért imádkoztunk már egy hónapja. Haza is hoztuk, dicsőség Istennek. Halleluja! Ő így értelmezte. Ez is egy értelmezési mód. De hát... Szóval tudnék mesélni, gyerekek. Maradjunk egyébe, de azért a Golgotai kereszt cserébe ez nem fér bele. Na maradjunk annyiba. Tehát kegyelem ide, kegyelem oda, azért hát ez nem áldás. Tudjátok, ez egy kicsit más. Na tehát gyerünk ide vissza. Tehát, amikor jönnek hozzám, vagy nem csak hozzám, hanem most már hála Istennek azokhoz is, akiket kiképeztem ezekre a szolgálatokra, meg még fogok másokat is kiképezni, akkor nagyon sokszor szembesülök azzal, hogy nekem már az elején látszik, ez az évek meg a rutin, hogy szokta a fiam mondani, hogy te öreg 20. századi vagy, előző kőkorszaki világ gyermeke, meg mi vagyok, baby boomer, meg ilyenek. Nem baj, én még tudok logarléccel számolni, más meg csak számológéppel. Észreveszem, mikor jön, hogy ilyen démont üzzé, olyan démont. Beszélgettek, van, az nincs is. Hát pillanatok lejön, hát tudod, ilyenkor meg szoktam kérdezni, hogy neked megvan a szellemek megítélésének ajándéka? Hát hogy nem, másokban olyan jó meg tudom mit élni, hogy ez a démon, az a démon, az a démon. És mondom, magad, ezt honnan vetted? És nincs is. Van helyette nem kellő ismeret, nem ismeri a Bibliát, van egy csomó test, kívánság, amit nem is akar. Nem is akar. És van hibás gondolkodás, és van még egy olyan dolog, amit úgy hívnak, hogy emberi jellem. Bocsi, van olyan, ami nem test, nem démon, hanem te. Ugye? Aha. És akkor elkezdünk foglalkozni vele, hogy hát ezeken hogyan lehet. Nem tudod kiűzni, mert nincs ott. És ilyenkor szokott olyat csinálni a sátán, képzeljétek el, hogy ezt hogy mondjam nagyon finoman. Tehát vannak nagyon jó, tényleg nagyon jó szolgálók Magyarországon, nem kevesen, de nagyon sokan vannak, akik Istentől kapták az elhívást, értenek hozzá, szolgálnak. De van egy olyan érdekes réteg, aki még onnan is kiűzi a démont, ahol nem volt. Ami nem baj, csak ilyenkor kint az utcán démonok ott ülnek, és röhögnek. És törlik le a 100-as papírzsebit. Aztán mikor megy ki a tesó, hogy megszabadultam, milyen jó, akkor azt mondja kint, én itt vagyok, engem kerestél. Te szeretnéd, hogy veled legyek, mert mindig el akarsz küldeni, tudod, mint mostantól veled megyek. És egy nem kellően fölkészült szabadító szolgálat után kimegy, és eljött oda, hogy testkívánság, eljött oda hibás gondolkodás, és hazamegy egy démonkával. Abszolút. Ez nagyon kemény duma, amit most mondok. Ezt sokan nem is tudják elhordozni. De ez van. Ez van. Na, bírjátok még? Én nem. Ez volt az, amit meg akartam veletek osztani ma, a fölvezetésnek, hogy egy kicsit emészszétek. Itt a kulcs az egész mai mondatban, az ez az ige, hogy aki Isten fiába hisz, annak önmagában a tanúságtétel, megvan önmagában annak tanúságtétele. Aki nem hisz az Istennek, az hazuggá tette Istent. Tehát amikor azt mondja Jézus, hogy te megszabadultál ettől,
te megszabadultál az átoktól, mert ő átok helyére áldást adott. Akkor ne a sátánt dicsőítsed, hogy én nekem ilyen rossz, olyan rossz, amolyan rossz, ez nincs, az nincs, hanem hozd összhangba a gondolkodásodat és a beszédedet Isten igéjével. Janó barátomnak van ezzel kapcsolatban egy jó példája. Ezt tőle hallottam így először, de elgondolkoztam rajta, és nagyon tetszett. Ő is ismer egy-két karizmatikus közösséget. És képzeljétek el, az van megírva Bibliába, Ábrám meg Sára. Ugye, hány évesek voltak már? 100 körül. Mert 100 volt, amikor megszületett, előtte 1 éve jött. Mondtam, legyen 99. De nem ez a lényeg, hanem azt mondta Isten, hogy 1 év múlva gyereke lesz Sárának. Ezt mondta? Ezt. Sára reagált is, röhögött egy jó nagyot, nem? Azt mondja, hát nincs menstruációm már 40 éve, férjem már 5:30 van, 20-valahány éve, ebből aztán gyerek nem lesz. Hú, de tetszik a 5:30. Hát a 12-t szereted, mi? Jó van, az nem baj, 12-t. És képzeljétek, ilyenkor egy jó karizmatikus tesó mit csinál? Karizmatikus férj. Sára nem meddő, Sára nem meddő. A feleség. Az én férjem beszedi a Potemixet, vagy nem tudom, milyen bogyó, és beszedi, és tud, és oda van, és még a lenyugvó napnak is van ereje. És ilyeneket, és megvalljuk, és mondjuk, és nem történik semmi. Nem ezt mondta, nem tagadta a tünetet. Azért Ábrám is lenézett magára, és nézd már, hát ez halott, már 20 éve halott, abban hogy lesz gyerek, nem tudom. De nem ezzel foglalkozott a tünettel, hanem azt mondta, amit Isten mondott, hogy gyereke lesz Sárának. Ebbe hitt. Hogy hogyan, azt nem tudta. Nem is foglalkozott vele. Arról beszélt, amit Isten mondott. És ez azért lényeges, mert amikor valakivel beszélgetünk, és mi darab démon nincs, mondom, és a Golgotai kereszt cseréjét kéne alkalmazni, akkor meg kell tanítani arra, meg kell keresni a megfelelő igéket az ő helyzetére, hogy arról beszéljen, amit Isten mondott. Ne mást mondjon, amit az ige mond. Az a te dolgod, hogy abba higgy, amit az Úr mondott. Az a te dolgod. Az övé meg mi? Ilyenkor föl szoktam mindig kiabálni, hogy Jézus, te azt mondtad, az a te dolgod, az a te old meg. Én nem tudom, hogy, csináld meg. Tied. De akkor is abba hiszek. Mondok egy örök klasszikusat. Mikor azt mondják a keresztény szülők, én nem tudom, mi van ezzel a gyerekkel. Én vasárnap iskola, bottal vertem, ahogy mondták a gyülibe, kiláncoltam, kipányváztam, nyomtam az igét az agyába, és végig, és minden. És ilyen nincs, ezt én találom ki, ilyen nincs. Nehogy azt hidd. Ilyen nincs. Nincs, ezt most én találom ki, hogy képzeld el. És nyomják a gyereket. És akkor egyszer csak a gyerek 14, 15, 16, 18 éven azt mondja, hogy én soha többet vallás. Én visszamegyek a világba. Inkább, mint hogy térdepeljek a kukoricán, Bibliát olvasva. Bár én nem olvastam Bibliát, de kukoricán sokat térdepeltem gyerekként, és azt találtam ki, hogy megeszem a kukoricaszemmet, az kevésbé fáj. Hát kreatív voltam akkor is, de aztán nagymamám rájött, azt megint beszórta.
Hát ez volt a család. Na de, mit akartam ebből kihozni? Elvesztettem a fonalat. Ja igen, hogy elmennek vissza a világba. Hát még szép. Hát most bocs, én is elmennék a helyébe. Kinek kell egy ilyen vallásos neveltetés? Ellopják a gyerekkorát, nincs gyerekkora, helyette van a... Tudjátok, aki átélte? És akkor sírnak, hogy mi lesz a gyerekkel. És van egy nagyon érdekes ígérete Istennek. Az Ábrahám 11. áldása. Tegye föl a kezét, aki tudja, hogy melyik. Aki már volt nálam, az biztos tudja. Jókés. Képzeljétek el, az van megírva a Galata 3-ba, olvasd el, ez van leírva, hogy Ábrahám áldásai hit által a miénk. Aki hisz Jézusban, az Ábrahám magva hit által örökös. Tehát Ábrahám áldásai az én hit által hozzáférek Jézus Krisztusban. És a 11. áldás arról szól, hogy a mennyei atya azt mondta, hogyha én neked Istened vagyok, és te az én utaimon jársz, én Istene leszek a te magodnak örökkön örökké. Vagyis azt mondja, Istene leszek a gyerekednek. Mikor én ezt fölismertem, jó pár, több mint 10-valahány éve, akkor így fülig szaladt a szám. Tudjátok miért? Már nem kellett erőködnöm. Csak azt mondtam, hogy Uram, te megesküdtél magadra, old már meg, mert én nem tudom. Nekem csak egy dologba kellett hinnem, hogy te azt mondtad, hogy Istene leszek a gyerekednek. Akkor nosza, húzzál bele, lássam. És Isten belehúz és látod. Ja, de onnantól nem arról kell beszélni, hogy hát ezt a fránya körköt rabosították már megint, hogy megint 3 napos előzetesbe van, és akkor imaséta, meg imakommandó, meg csű, meg hú, hogy kihúzzuk a gyereket. Hanem a tied. És Isten kihozza, Isten megoldja. De akkor se szabad meginogni. Miért? Mert magára esküdött meg. Összhangba hozod gondolkodásod, a beszéded. És elárulok egy nagy titkot nektek. Képzeljétek el, én nekem is vannak hitpróbáim. Voltak, és sanszos, hogy lesznek. És van olyan, hogy eddig vagyok a mocsárba, mert olyan sátáni támadás vesz körbe. Van olyan? Van. És nem csak mindig bosszik küldik, van, hogy keresztény tesók küldik rád ezt. De nem ez a lényeg, most nem erről akarok beszélni, hanem látható szinten minden rossz. De akkor is miről beszélsz? Az ígéretről. És nekem is volt már olyan az életemben, hogy nem bírtam kimondani. Nem bírtam kimondani az igét. És akkor tudjátok, mit mondtam? Mikor kérdezték, hogy hát mi van veled? Ahogy meg van írva. De akkor sem mondtam. Akkor sem mondtam azt, ami látszott. Ahogy meg van írva. Amit Isten megígért. Az van. Látszott? Nem. Nem látszott. Nekem is voltak ilyen próbáim. Remélem, hogy többet már nem adsz, Uram, ilyet. Ezért hát hadd reménykedjek. És azt mondja, akkor sem mondtam azt, hogy ez nem igaz. Hogy annak hiszek, amit látok, mert azt mondtam volna, hogy Jézus hazug. Akkor se fogadtam el. Akkor is arról beszéltem, és amikor annyira be voltam szorulva a helyzetbe, mint üveg nyakába a dugó. Tudod? Mint aki volt katonatiszt, az tudja. Főleg a szocializmusban. Hogy elvtársak nem vagyunk bekerítve, hanem 4 különböző irányba támadunk egyszerre. Ismered? Franciák is ezt mondták, nem? Afrikában, nem? Ott is volt ilyen, hogy idegen légő, hogy egyszerre 4 irányba támadtunk. Van ilyen. De akkor se erről beszélek,
hogy be vagyok kerítve. Akkor is arról beszélek, hogy győztes vagyok. Hogy kikeveredek ebből a helyzetből, mert meg kell változni. Miért? Mert Isten azt mondta. És ezt tudjátok, mi kell? Egy hit. Egy gyermeki hit. És amikor én azt mondom, hogy amit Isten mondott, az igaz. Tudod, mit szoktak nekem mondani? Ha neked könnyű, mert te vad karizmatikus vagy. Vagy a másik, az még szebb. Vannak olyanok, akik úgy hívnak, hogy ha neked könnyű, mert te olyan vagy, mint Káleb. Tudod, mit jelent az, hogy Káleb? Józsué mellett. Azt jelenti, hogy veszett kutya. És akkor azt mondják, hogy neked könnyű, mert te veszett kutya vagy. Már mind én. Mert soha nem fogadom el, amit a sátán tesz, amit mond. Megkeresem az igét. És neki megyek a sötét erőnek, és széttépem, mint kakas a lóherét, és szaggatom, és megtapodom, és nem fogadom el, és kitörök, akármilyen dugóba vagyok. Miért? Mert ezt mondta Isten. Mert megkeresem a megfelelő igét, ami arra a helyzetre van, és megyek előre. És nem érdekel a vallás, nem érdekel a teológia, nem érdekel, mit mond a másik pásztor, hogy ezért nem működik, azért nem működik. Meg már Jézus 50 éve nem gyógyít. A nagy csipisz nem gyógyít. Legfeljebb nálatok nem gyógyít, mert ebbe hisztek. De egyébként gyógyít, szabadít. Miért? Mert ő mondta. 2000 évvel ezelőtt, múlt időben. Sok fordítást néztem, 20. századi öregként, de nem találtam olyat, hogy 21. században nem működik. Pedig sokféle fordítást elolvastam az igéből, hanem azt találtam, hogy azt mondta a királyok királya, az urak ura, a júdabeli oroszlán, az élet fejedelme, a hit fejedelme, hogy ez így van, akkor az úgy van. Hoppá! Ennyi. És itt most le is húzom, hogy mára itt a vége. Ha Jézus azt mondta, hogy téged gatyába rázott, akkor gatyába rázott. Pont. Ha azt mondja, hogy meggyógyít, akkor mindegy, mit mond az orvos. Legalábbis nekem mindegy. Tudjátok, miért mondom, hogy mindegy? Mert nekem is van már egy-két zárójelentésem. Képzeljétek el, volt olyanom, nem mondom a tünetet, ilyen jelentés, olyan, ilyen röntgen. És azt mondja nekem a végén az orvos, hogy hát valószínűleg ez nem is volt. Hát mondom, maga röntgenezte meg, dokikám, hát itt a röntgen. De hát most az MRI-n nem látszik. Hát mondom, persze, mert Jézus. Olyan is volt. Volt egy nagyon kemény, 3 hónapos sátáni démonikus támadásom. Azt mondja nekem a doki a 3. hónap végén. Azt mondja, nézze, Jávor úr. Azt mondja, most már megmondom magának, én nem tudom, hogy mitől lett beteg. Azt se tudom, hogy mitől gyógyult meg. De hogy nem az én gyógyszereimtől, az biztos. Ezt mondta a belgyógyász szakorvos. Hogy tunsztja nincs. De azt 3 hónapot végig kellett kínlódnom a tünetekkel, meg minden hülyeséggel. Akkor kapartam a falat, olyan fájdalmaim voltak, és akkor se fogadtam el. Mert hogy a kórházba, szobába így mutatták a szobatársak, mikor hirdettem, hogy Jézus ebben meggyógyulok, elmúsz fájdalom. Így röhögtek rajtam a világia. Aztán ők megkapták a zárójelentést, hogy életük végéig küzdenek ezzel a betegséggel. Én meg megkaptam, hogy gyógyult vagyok. Ez a különbség. Ja? Mert velem volt Jézus, velük meg a sátán. Úgyhogy légy Jézussal. Amen? Itt a vége. Fuss el vele. Köszönjük szépen a
tanítást. Picit még várjál. Az van bennem, hogy most sokan vagyunk itt sok gyülekezetből. És nem tudom miért, de itt a szolgálat közepén egy ilyen hangot hallottam, hogy az ébredés elindult. És ez az, amikor nem álkegyelmi mozgalmak indulnak el a szívedbe, és a bűnt megtűröd az életedbe, hanem ami elindult, az az, hogy elindulsz a megszentelődés útján. Ez az ébredés, ez az, hogy elindulsz a megszentelődés útján. És én most azt szeretném kérni tőled, ha ez benned van, mindegy melyik gyülekezetből vagy, hogy hozz most egy döntést, hogy te erre rálépsz, erre az útra. Hogy te nem akarod másra kenni a hibáidat, meg mást felelősségre hozni, meg minden mást. Én örülök, hogy most nem a démonokról tanultunk. Zárójelben elmondom, hogy egyébként majd indulni fog valami tanfolyam dolog, de arról majd láttok az oldalunkon, zárójelbe zárva. Hanem, hogyha az életedbe meg akarod szakítani az óembernek a hatását az életedbe, amit egyébként szerintem mindannyian, akik bemerítkeztetek egyszer, ez meg kellett volna, hogy történjen. Mert a bemerítkezésben az történik meg, hogy a régi életünknek meghalunk, és új ember jön létre. És hogyha ott van az életedben az óember, amivel küzdesz, és nem tudsz fölötte győzni, akkor ma van lehetőséged arra, hogy azt legyőzd. Hogy aktiváld az életedbe a bemerítésbe, amit fogadtál, hogy letetted az óembert, és a régi életednek meghalsz, és új emberként mész tovább. Készek vagytok erre? Mert erről szólt a mai tanítás. Hogy ne a testnek a cselekedetei győzzenek az életedbe, hanem a Szent Szellemnek a gyümölcsei tudjanak elindulni. Ehhez pedig le kell, hogy tegyük a testet. És ha kész vagy erre, akkor én arra bátorítalak, nem, hogy hunyd be a szemedet, vagy nyisd ki, amit akarsz, azt csinálsz. Ha akarsz, fölállsz. És elmondasz velem egy rövid imát. Sőt, ha akarod, mondd utánam. Mondok egy imát. Jó? Endre szokta a kihirdetést csinálni, most én csinálom. Menjél, atyám! Ma megtérek. Megtérek minden bűnös utamról. Minden vallásosságból. Minden hitetlenségből. És megvallom azt, hogy az igének hiszek. És amit te megmondtál, az úgy van. Az életem mai naptól megváltozik. És hitben járok. Szakítok a bűnnel. És a bűnös úttal. Mert amikor bemerítkeztem, ezt most aktiválom az életemben. Hogy meghaltam az óembernek. Ahogy Jézus Krisztus meghalt a kereszten. És újjá születtem. Új ember vagyok. Ahogy Jézus Krisztus feltámadt. És a mai naptól az életem megváltozik. Beállok az elhívásomba. Engedelmes leszek a Szent Szellemnek. És a Szent Szellem vezeti az életemet. Amen. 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 Hát, én arra bátorítalak, hogy most még énekelünk itt egy-két éneket, de azt, amit most kimentál, azt vedd komolyan. És vidd haza. Vidd el a gyülekezetedbe azt a tüzet, amit most az Isten neked adott. Mert az Isten szelleme most körbe megy, és betölti a szívedet. Ahogy most dicsőtünk, élni azt, hogy körbejár a Szent Szellem. Körbejár a Szent Szellem. És ez, amit most kihirdettél, ezt megpecsételi. Megpecsételi az életedbe, és egy tüzet fogsz kapni Istentől. Amen.
Mutasd meg nagy dicsőségedet, leborulok, s a mennyért imádkozom a földön. Beteljesül királyságod, közénk eljön, te egyesíted népedet, tüzelje fel szent szellemet, ígéreted beteljesül, királyságod, közénk eljön, te egyesíted népedet, tüzelje fel szent szellemet, ígéreted beteljesül, királyságod közénk eljön, te egyesíted népedet, tüzelje fel szent szellemet, jöjj szent szellem, szállj most rám, tüzet gyújjon bennem, szereteted lángja járjon át, szereteted lángja, szereteted lángja járjon át, szereteted lángja járjon át. Isten, még köszönöm a belső helyreállásokat, és szólom a belsőre, a Szent Szellemre, mindenkibe, a belső emberre az erősödést. Köszönöm a rengeteg kihirdetett szót, megáldom élettel. Köszönöm, Uram, hogy ez nem hiába kimondott szó volt, hanem hittel kimondott szó. És köszönöm, Uram, hogy nem rövid a füled, nem rövid a kezed, és nem süket a füled. És köszönöm, Uram, hogy Te meghallottad azt, amit most a testvérekkel együtt kimondtunk. És köszönöm, Uram, hogy az áldásoddal megyünk innen el.
Köszönöm a belső erősödést, és annyira hálás vagyok, Istenem, hogy Te teljesen másképpen adod, mint a világ, és először nem kívülről látszik rajtunk, hanem belülről jön a változás. Köszönöm a rengeteg belső változást, a belső gyógyulásokat, ami ma megtörténhetett. Kihirdetem a gyógyulást az emberekre. Köszönöm, Uram. Nem csak elkezded, hanem be is fejezed. Amen. Csodát teszel, bármerre jársz. A hitünk újra szárnyakon száll. Érzem, Uram, érzem dicsőséget itt jár. Te csodát teszel, bármerre jársz. A hitünk újra szárnyakon száll. Jávé, velünk az Úr. Jávé, Ráfá, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai, Isten köztünk jár. Isten köztünk jár. Ha dicséret kijelenti önmagát, hogyha hívod, kijelenti önmagát, keresd őt és kijelenti önmagát. Ha dicséret kijelenti önmagát, hogyha hívod, kijelenti önmagát, keresd őt és kijelenti önmagát. Ha dicséret kijelenti önmagát, hogyha hívod, kijelenti önmagát, keresd őt és kijelenti önmagát. Jávé, velünk van az Úr, gondot visel ránk, Ráfá, ő a gyógyítónk, köztünk jár az Úr. Jávé, velünk van az Úr, Jireh, gondot visel ránk, Ráfá, ő a gyógyítónk, köztünk jár az Úr. Jávé, velünk van az Úr, Jireh, gondot visel ránk, Ráfá, ő a gyógyítónk, köztünk jár az Úr. Jávé, velünk van az Úr, Jireh, gondot visel ránk, Ráfá, ő a gyógyítónk, köztünk jár az Úr. Jávé, Ráfá,
Adonai, Isten köztünk jár. És Istenem, én kérem a hit szellemét, hogy önts ki ránk. Köszönöm, Uram, hogy köztünk jársz, és csak annyi kell, hogy a hitünk szerint legyen, hogy megmerjük ragadni a ruháját, a szegélyedet, mint az asszony. Köszönöm, Uram, hogy kihirdethetem a hit szellemét. Köszönöm, hogy adod a hitünk szerint. Merjünk hinni. Köszönöm a bátorságot. Amen. Már csak a hirdetések vannak. Ha jól tudom, még egy ének van. Szuper! Akkor előtt elmondom a hirdetéseket, kicsit nyári szünet van nálunk, viszont minden vasárnap találkozhattok velünk természetesen 5 órától, és a szerdánként van ima alkalmunk, este 6:30, küldhettek be online is imakéréseket, ha szeretnétek, de személyesen is várunk benneteket. Mi van még? Bemerítkezés lesz 2 hét múlva, úgyhogy ha valaki még szeretne csatlakozni ehhez a csapathoz, akkor lehet. Ami lesz. És augusztus 14-én lesz a következő dicsőítő és gyógyító alkalmunk. És nagyon hálásak vagyunk a Daniékért. Dicsőség az Úrnak. Szolgálatotokat. Halleluja! Mindig értünk harcolsz, Jézus, körülötted angyalhad, olyan öröm tudni rólad, hogy te mindig győztes vagy. Kezed óv és megvigasztal, te vagy megváltó barát, ma is élted kegyelmed, ezért állak. Mikor nagyságod megérint, térdre kényszerít szavad, minden félelmem eltűnik, mert te mindig győztes vagy. Odank ragyogtasd ránk fényed, csodás erőt szálljon ránk, ma is élted kegyelmed, ezért állnak. Halleluja! Jézus győztes Úr, Jézus győztes Úr, halleluja! Jézus Krisztus lett a győztes Úr. Te vagy örök közbenjárónk, te vagy örök közbenjárónk, nem a szentek pásztora, téged nem győzhet le senki, mert te mindig győztes vagy. Te vagy felkent szabadító, sehol nincs másban remény, ma is élted kegyelmed, ezért állnak. Halleluja! Jézus győztes Úr, Jézus győztes Úr, halleluja! Jézus Krisztus lett a győztes Úr, győztes Úr, mert nincs más, nincs nagyobb név nála, ami magasan és büszkén áll, ami magasan büszkén áll. Te előtted hulljon porba, győzelmi koronát vár, örök király, ami magasan büszkén áll. Te előtted hulljon porba, győzelmi koronát vár, örök király, ami magasan büszkén áll. Te előtted hulljon porba, győzelmi koronát vár, örök király, ami magasan büszkén áll. Te előtted hulljon porba, győzelmi koronát vár, örök király,
voltál, minden elvégeztetett, de a sír sem tartott fogva, mert mindig győztes vagy. Te győztes vagy, Jézus Úr, megváltott, halleluja! Halleluja! Jézus győztes Úr, Jézus győztes Úr, halleluja! Jézus Krisztus lett a győztes Úr, ami magasan büszkén áll. Te előtted hulljon porba, győzelmi koronát vár. Örök király, ami magasan büszkén áll. Te előtted hulljon porba, győzelmi koronát vár. Örök király, ami magasan büszkén áll. Te előtted hulljon porba, győzelmi koronát vár. Örök király, ami magasan büszkén áll. Te előtted hulljon porba, győzelmi koronát vár. Örök király, Halleluja! Dicsőséget adunk! Minden dicsőséget tiéd öröktől fogva! Halleluja! Halleluja! Tudtok maradni, még beszélgetni, sütizni, üdítőzni, úgyhogy nyugodtan érezzétek otthon magatokat mindenki.